Ki ne ismerné fel akár álmából felkeltve is a magyar vasútállomások tipikus látképét, és ki ne gondolna nosztalgiával egy-két ott szerzett élményre. Mindannyiunknak vannak emlékei a peronokról, a várótermekről és a síneken zögykölődésről. Siagárdon most ezeket a képeket idézhették fel újra azok, akik ellátogattak a mindössze két napig bemutatott modellvasút kiállításra. Az Origo mindig a szerelem. A szerelem nélkül nem működik. Kell egyfajta elhivatottság, egyfajta ismeret. De ezáltal megvan akiben, ez már Csirájában megvan, ez ott van. És akkor az ember megismeri ezt a lehetőséget, mert ugye ez sem volt mindig, ez kinőtt a földből, ez egyszer csak egy magyar csapat elkezdte ezt csinálni, illetve mi később csatlakoztunk egy német, európai szintű nagyrendszerhez. Ők alakították ki ezt a szabványt, hogy nézzenek ki a véglapok, amelyek ugye az összeépítés lehetővé teszik. És ez szép lassan, ezek a kis asztalka, egy kis darabka, egy modul, ez viszonylag egyszerű, ez hamar megvan. És az ember ugye elkezdi egy darabba, aztán később kettő, három, csinál egy ívet, és akkor elkezd egy megállóhelyet építeni, később elkezd egy kis picike állomást, aztán ha már tényleg benne van, akkor már egy nagyobbat csinál. Tehát ez egy folyamatos dolog. A 60 méter hosszú terepasztalt egy baráti társaság tagjai állították össze sok-sok évnyi munkával. Itt szinte mindent ők maguk terveztek és készítettek. Ezáltal, hogy ezek az elemek, ezek variálhatók, tetszőleges asztalt, méretet lehet összehozni. És akkor ezen az asztalon működik az üzem. A mi játékunk az nagyon specifikus. Például nálunk minden teherkocsinak van egy úgynevezett kártyája, ami azért érdekes, mert a teherforgalom az úgy működik, hogy mint a valóságban rendelik az árut. Tehát nem úgy van, hogy mennek a vonatok csak össze-vissza, hanem adott célállomásra, adott rakománnyal közlekednek a vonatok, amiket az állomásukon raknak össze, tologatják össze a szerelvényt, tehát ez igazat. Úgyhogy már csak emiatt is. És ez egy külső szemlélőnek nem biztos, hogy adja azt az érzést, amit látnak. Vagyis az építők akkor, amikor játszanak, egy-egy menetrend szerinti napot modelleznek le. Minden mozdonyvezető pontos beosztás szerint indul, közlekedik és érkezik a megadott célállomásra. Az állomások egymással kommunikálnak, ugye szolgálattevők. Minden mozdonynak saját mozdonyvezetője van, aki megy szépen a vonatával az asztal mellett, és akkor ő ugye a mozdonynak a vezetője. Vannak különböző fajta vonatok, tehervonatok, személyvonatok, tolatások, mondjuk az állomásokon, minden, mint az igazi. Régen volt egy ilyen magyarországi szervezet, azt hiszem, hogy Maroknak vagy Mahóének hívták, aki összefogta a magyarországi klubokat. Ez még a korábbi rendszernek volt egyik ilyen kis mellékága, és hát ebből a régi klubrendszerből alakultak ki, ugye, tehát sok, ugye, hát kiöregettek, az öregek, szegények, van, aki már el is hagyott minket, de hát az akkori ifjúság, az ugye most így megerősödött, felnőtt, megemberesedett, és hát ők most a gerince ennek az egész mozgalomnak. Gyakorlatilag ez egy nagyon régi kapcsolatrendszer, és abból vannak a külön. Mindenki szanaszét származott egy-két helyről, és akkor így az ország több pontjáról futnak össze emberek. Járunk Győrbe is találkozóra, mi ugye budapestiek vagyunk, Győrbe járunk, Békés Csabára járunk, van, hogy Miskolcra is eljutunk, úgyhogy ez egy ilyen országos kapcsolat. Szinte hihetetlen, de itt nem csak a mozdonyokat, hanem még az azokat irányító sorompokat is apró beépített számítógépek irányítják. A rendszer tehát rengeteg mikrovezérlőt tartalmaz, amiknek a programozását is a kiállítók oldják meg. Ez már egy nagyon komoly dolog, ugye hát régen még az Erzsi-1-es Pikó, meg minden, ugye megvoltak ezek a dolgok a villanyvasútnak, hát ez is villanyvasút, csak ez már egy digitális, komoly üzem. Itt gyakorlatilag minden egyes mozdony egy számítógép. Van benne egy icipici kis chip, nevezünk egy kis pici kis bordnak, ami egy központi egységgel tud kommunikálni, és van egy kiépített ilyen buszrendszer a végig a terepasztal mentén,
és ehhez csatlakozhatatok ilyen kis pici vezérlő egységet, amelyek a egyes mozdonyokhoz vannak hozzárendelve. És ezzel a kis egységgel lehet vezérelni a mozdonyt, akár csak a hangját is. A digitális üzemben már lehetőség van arra, hogy ugye folyamatos feszültségem van a sín, és abban tudnak mindenféle vezérőjeleket küldözgetni a mozdulatnak, ezeket ők fölveszik, és akkor kommunikálnak a központtal, kiadom a parancsot, hogy világítson, fütyüljön, zörögjön, és akkor ez így működik.